Látod, ott írta. 3. Sziasztok, ez az Angéla videó, és tényleg kérdezgeti az ilyen hülyeségeket, vagy éppen most azt kérdezte tőlem, még mindig itt vagy? Doron Balázs, Eti ügyes. Mi a fasz van? Elfogom a melleidet, te! Hülye ribon. Na ezt érdemlek. Mit akarsz, te kutya geci? Segít. Na várjatok. Jó, nem foglak ütögetni. Most megírom neki azt, hogy itt vagyok. I'd like to be your friend. What's your name? Mi a nevem, és hogy leszek a barátja. No. No, szóval nem. Mit ki lenne neked a barátod, te? Csíro geci. Elvileg 18 éves, megírtam már. This is the most popular local hangout. Do you like it? Hangüzenet. No. Give it some time. Wanna try some cool drinks? Drink az a mi? Az inni? Igen, cool drink. Cool az a jó. Nem? Iri, tri, törö, i. Soma. Cool, cool. Vannak kipróbálni néhány cool, néhány hűvös, hűs hideg italok. Kipróbálni néha hideg italok. No. Okay. Okay. My friends come here to chat, sing or just hang out. What do you wanna do? Azt nyom meg aztán. Mit röhögsz, te? Madár. Veréb, kutya. Tényleg leszel a kutya? Most azt kérdeztem, mit akarsz csinálni? Na hát, mit írjuk neki? Mit akarok csinálni?